Jósvonattól Szombathelyre közvetlen kocsikkal a Velegerszegre 16 óra 30 perckor 10 perc múlva a 8. szolgáltól. A vonatkomárok csak Ferencváros keletről Picske, Tatatánya és Tata állomásokon áll. Komároktól Győri minden állomásra és megállóhelyeknek áll. A Szombathelyre közlekedő vonatrész Győrtől Celtorokig csak Győr-Szabadhely, Gyömörettér, Szenetyeny, Maszán és Márta állomásokon áll. Celtorok és Szombathely között minden állomásra és megállóhelyeknek áll. A Zalaegerszegre közlekedő vonatrész Celtoroktól minden állomásra és megállóhelyeknek áll. A vonatra jósvonati pótjegyváltása kötelező. A Zalaegerszegre közlekedő kocsik a vonat elején, a Szombathelyre közlekedő kocsik a vonat végén található. Kérjük, győződjenek meg arról, hogy az úti céljunknak megfelelő vonatrészbe szállnak-e fel. A 9. vágány